Különös figurák foglalták el szép, lassú tempóban a Calvin téri általános iskola tornatermét január 30-ának délutánján. De aggodalomra semmi ok, ugyanazok a gyerekek érkeztek, akik hétköznapokon sportolni szoktak ugyanitt, ám ezúttal a farsangi mulatozás jegyében jelmezt töltöttek magukra. Városunk minden iskolájában hagyomány a farsang időszakában tartott rendezvény, amikor el lehet engedni kicsit a mindennapok ritmusát, lehet bolondozni, maskarák mögé bújni. A Calvin téri általános iskolában sincs ez másképp, de náluk nem egy, hanem két ünnepséget tartanak. Az alsós farsangot szombatonként szoktuk megrendezni, azért, hogy itt minél nagyobb számban részt tudjanak venni a szülők. Abban is más, hogy már korábban meghirdették a tanítónénik azt az alkotói pályázatot, amely a farsanghoz kapcsolódóan pályaműveket várt, és közel 100 pályaművet készítettek a gyerekek, lehetett a szülőknek is segíteni, de jó részt ezek főleg gyerekek munkái. Amiben még a készülődésben segítettek a szülők, illetve közös munka volt az osztályok részéről, az, hogy mindegyik osztálytermet kidíszítették, rengeteg farsangi árac került fel a terembe, és az ajtókat pedig nagyon-nagyon különlegesen díszítették fel a farsanghoz illően, azért, hogy mikorára elérkezzen a mai nap, akkorára már egy ilyen környezet fogadja a szülőket, minden látogatónkat. Abban is más még a farsang a Calvin téri iskolában, hogy a szülőket és a nevelőket is arra buzdítják, hogy ők is öltözzenek jelmezbe. Pató Józsefné igazgató nagyon büszke, hogy ezt egyre többen boldogan meg is teszik. Megkérdettük tavaly, hogy szeretnénk, hogyha minél több szülő beöltözne, a gyerekekkel, illetve velünk együtt bolondozna. Ennek a kérésnek egyre több szülő tette eleget. Tavaly hirdettük, ma már nagyon-nagyon sok szülő érkezett így, és ez egy kicsit felszabadultabbá teszi a gyerekeket is, a szülőket is, és azért vagyok nagyon büszke, mert ilyen szülők hozzák ide a gyerekeiket, akik partnerek, és a kérésünknek eleget tettek. Meg volt hirdetve egy verseny a szülők számára is, minél több szülő valamilyen jelmezt magára ölt, akkor tortával jutalmazza az iskola és a zsűri ezt, és ezért tartottam fontosnak, hogy minél többen bolondozzunk. Ebben az esztendőben az iskola két pályázatot is megnyert, melyet az Emberi Erőforrások Minisztériuma hirdetett meg. Balázsné Nagy Éva, a Diák Önkormányzat vezetője, örömmel számolt be ezekről a sikerekről. Az idén az alsó tagozatos tanítónénik egy pályázatot írtak, amit az Emberi Erőforrások Minisztériuma hirdetett meg, a köznevelési és kulturális intézményekben működő tehetséggondozó programok támogatására. Nagy örömmel tudom mondani, hogy két pályázatunk is sikeres volt, úgyhogy ezt a rendezvényt, ezt az iskolai farsangi rendezvényt már ennek a pályázatnak a támogatásával tudtuk megrendezni, nagyon örülünk neki. Tehetséggondozó műhelyeket támogatunk ebből a pályázatból. Az egyik tehetséggondozó műhely a Mesék szárnyán nevet viseli, 3 tehetséggondozó műhely tartozik ide, a Mesevarázs, a Mesevár és a Zöld Manó szakkör. Ez környezetvédő, dráma és kézműves szakkört akar ez a 3 kis mesei név, mesés név. A másik tehetséggondozó program a Paripám csodaszép Pálykó nevet kapta. Nagyon örülünk, hogy amellett, hogy sok hasznos dologgal, eszközzel tudjuk támogatni ebből a forrásból az oktató-nevelő munkát, illetve a tehetséggondozást, még nyári tábort is megvalósíthatunk. A farsangi mulatság a drámaszakkör apróságainak mondókáival vette kezdetét, majd Pató Józsefné igazgatónő köszöntötte a megjelenteket. Táncra, táncra, kislányok, daloljatok, kisfiúk, itt a farsang hajahúj, ne lássunk ma szomorún, mert a farsang februárban sok örömet ünnepel, múlik a tél, hajahúj, a tavasznak jönni kell. Figyelem, figyelem! Közhírét tétetik! A farsangi mulatság elkezdődik! Ide gyűjjön apraja nagyja, aki játékunkat látni akarja.
aki itt van, haza ne menjen, aki nincs itt, az is megjelenjen. Figyeljetek, gyerekek! Meghívómat kikiáltam. Vegyetek részt, mint a bálon. Ucu, ott a helyetek! Dinge, donga, döng a ház, itt a farsang, most bokáz. Verd a padlót, hogyha kell, úgysem ész ma innen el. Táncoljunk és mulassunk, böjtig meg sem nyughassunk. Űzzük el a hideget, táncoljuk el a telet. Farsangolunk, vigadunk, reggelig csak táncolunk. Fittyet hányunk a hidegre, vastag jégre, hóesésre. Kint hóember szalutál, ideben meg áll a bál. Maskará, maskarások bolondok, rázzátok a kolompot! Takarodjon el a tél, örvendezzen, aki él! Ez a beköszöntő, illetve ezek a kis mondókák már úgy gondolom, hogy megalapozták a mai napot, hiszen a farsang a bolondozásról, a jókedvről, a maskarázásról szól. Egy olyan ünnep, amikor egy kicsit többet lehet tenni, mint más napokon, lehet vidámnak lenni, nagyon vidámnak, be lehet öltözni olyan maszkokba, olyan jelmezekbe, amelyekben több mindent lehet megtenni, mint egy más napokon. Én nagyon köszönöm, hogy a szülők közül egyre többen elfogadták a kérésünket, eleget tettek annak a kérésünknek, hogy öltözzenek be ők is, és érezzék együtt jól magukat a gyerekekkel. Én kívánok mindenkinek nagyon jó szombat délutánt, érezzék jól magukat, bolondozzanak, játszanak közösen a gyerekekkel. Köszönöm szépen! A folytatásban az alsós növendékek bemutatták egyéni jelmezeiket, illetve kis műsorral kedveskedtek a jelenlévőknek. A tehetségműhelyek előadásában láthattunk mesét és különböző stílusú táncokat is. Megígértem neki, még a nyáron, hogy a legnagyobb tököt megkapja tőlem. Egy tök 1000 forintot ért! Bizony, nagyon jó lelkül a mi királyunk. Nézd csak, asszony, ez a mi ágról szakadt szomszédunk 1000 forintot kapott egy tökért. Mentem meg a utak. Hallod-e te, uram, elviszed neki ezt a 3 éves gyönyörű szép csikót, olyan, hogy igazán párját ritkítja. Mennyit fogsz ezért kapni, bátyás királytok, ha egy tökért 1000 forintot adok? Fogja a csikót és elvezeti Budára, Mátyás királyhoz. Állj, mit akarsz itt? Mátyás király ő felségének hoztam ezt a csikót. Királyom, itt van egy ember, csikót hozott ajándékba. Hát nem tudom mi végre, a csikót hajtsátok a ménesbe, a gazdáját bocsássátok elé. Ez az ember miért hozott egy csikót? Nem tudom, majd most kiderül. Isten áldja meg felséges királyom, örülök, hogy elfogadtam ajándékot. Honnan jöttél, udvaros? A kiszem elől. Ide figyeljek, barátok! Felveszi a paraszt a tököt, de alig, hogy a kapun kiel vele, föltözpuntja, és nagy zsörtölődéssel, káromkodással hazaballag. Együtt! Azt kaptam a csikóért!
Mikor a faluban az esetnek híre futott, ugyancsak örültek, hogy így kibánt vele Mátyás király. János hívására, szépen összegyűlvén, királyra szavazni, háromszor az égbe koronát feldobni. But I'd been forgotten, I'd go. I'd been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? But I'd been forgotten, I'd go. I'd been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? A Kálvin téri iskola alsó tagozatának gyermek létszáma 120 fölött van. Ezen a délutánon mindegyikük megmutatkozott a lelkes közönség előtt. További mondókák, népi muzsikára és modern zenére koreografált táncok követték egymást. Induljunk hamar, Veseország várva vár, nézz körül és társd a szár, jöjj és lásd csodát, mintha álmodnál. Titkukok
gonosz van itt, nyisd ki a szemed egy kicsit. Átvesszük a vezetést, legyen nekünk a szereplés. Az ABC-ben jól megy, kedvencem az O és E. Előre vagy hátulra, úgyis tonfonákul. Elmondom én te neked, hogyha majd megkérdezed. Ez aztán a jó csapat, együtt gyúrjuk a havat. Hogyha épp nem tanulunk, szívesen szorgoskodunk. Tanuljuk a számokat, sok erre már az adat. Mind ott áll a naplóba, piros pontok halomba. Kedvünk semmi nem szegi, miénk a legjobb suli. Az első B nagy menő, sok lesz itt a kitűnő. Egy kicsit táncikoltunk, így uráztunk. Én magyar focistának öltöztem, és azért öltöztem ennek, mert szeretem a futballt. Az iskolában régi szép hagyomány, hogy az óvodásokat, akik majd itt kezdik el tanulmányaikat, meghívják az intézménybe, hogy ismerkedjenek elkövetkező éveik helyszínével. A Lurkó-Kutkó program sorozat nagyon népszerű az ovisok körében, most is boldogan öltöttek jelmezt, és álltak fel a színpadra. Legtöbb rendezvényünkre meghívjuk az óvodáskorú gyerekeket. Van egy Lurkó-Kuckó nevű programsorozatunk, ahol minden óvodában meghirdetett programok zajlanak. Itt az iskolánkban már két foglalkozásra volt. Itt most a farsang idején lesz a harmadik, ami egy kézműves foglalkozással egészíti ki ezt az egész farsangi kis mulatságot. Megismertettük ezeken az elmúlt foglalkozásokon az iskolánkat, a Lego robot szakkört, nagyon-nagyon örömmel próbálták ki a gyerekek ezeket a kis robotokat. A tornateremben a nagyon szép új játékainkat, és magát a könyvtárat is megismerhették. Aztán volt egy másik foglalkozásunk, ahol a leendő elsősök osztálytermében voltunk. Ott angol nyelvű kis foglalkozás volt, mondhatni inkább, hogy bemutatója az egyik angol tehetségműhelynek, és játékok, közös mondókat tanulás, meg kézműveskedés, mert azt mindig nagyon nagy örömmel fogadják a gyerekek. Itt a farsangon külön gondot fordítunk arra, hogy a jelmezbe öltözött óvodások felvonuljanak a színpadra, megmutassák magukat,
voltak, akik telefonon is felhívtak, hogy most is lesz ilyen, mert akkor feltéppen eljönnek, a kicsik élvezik ezt a megnyilvánulást, és mi is nagyon örülünk neki. Most különösen, hogy ennyi felnőtt is beöltözött, mi pedagógusok igyekeztünk magunk is valamiféle jelmezt tölteni. A szülők nagyon sok segítséget nyújtottak a nevelőknek, süteményeket és üdítőt hoztak az éhes és szomjas gyerekeknek, de az örömködésből is kivették részüket a táncházban és a jelmezes felvonulásban. Az idén első osztályos Botond fia, és azért tartottuk fontosnak, hogy ő is megismerhesse a farsangi szokásokat a Kálvin téri általános iskolában. Nagy-nagy örömmel készültünk már hetek óta, hogy minek fogunk felöltözni. Nehezen tudtuk beszerezni a jelmezt, és sok-sok fáradtsággal is jár, de ez édes teher. Szeretem ezt a mesét, minyom vagyok. A téltemetés és a tavaszvárás jegyében zajló farsangi mulatozás rendkívül jó hangulatban telt ebben az esztendőben is a Kálvin téri iskolában. Kiváló alkalom volt ez a vidámságra, a nevetésre, az együttlétre. Ez egy nagyon csodálatos alkalom arra, hogy együtt legyünk felnőttek, gyerekek, pedagógusok, szülők, és igazán vidám hangulatban ünnepeljük a tél végét. Nekem nagyon tetszik, és minden vidám. Ez nagyon tetszik benne.